Szervusz! Szervusz! János! Lénád! Bruder! Bruder! Na, hozz egy üvegbor! Sőt, hozz mindjárt kettővel! Csinál a pénz a barátom! A pénz engem nem érdekel! Rétász! A pénz mozgat mindent! Mi vitte a világot előre? A tudás és a szellem? Csak is a pénz? És mi hoz egy nap végrólás a földre? A háború is fegyver. És a pénz? Hogy mindez csupán szemantika mondod? Nézd a dolgot tisztább optikán! Parancsolnak már, amit a tudósok! A pénzszerzés a legszebb tudom! Élhetsz Pesten, Párizsban vagy bárhol, bármennyit van, soha nincs elég. Az élet nevű összetett a lányból, ki sosem volt gazdag, az semmit sem ér. Mégis mozog, így mondta egykor a földről a jó galilei. S hogy miért is mozog, tudjuk az okot, akod, aki pénzzel keli. Én együtt vallom Bonapartéval, hol pénz van, ott hatalom van. Őrült volnék, ha nem kéne a jólét, beírném egy pár garassal. Közhely, hogy a szegénység nem szégyen, ez igaz lesz majd néhány rokonnak. Aranyszínű papámé az érdek. Köszönöm. Ki ezekre egy buzdákot se hagy. Kaput is ezért a fejre szegény, vénbolondból úgy kell neki. Még két üveggel van. És a pénz a bankban magától fiad. Élnék én is, nem izgatna semmi, csak ne lennének rablók annyian. Kedre is a híres fázhetsz, folytatják, hogy aranyom csinál. De arra persze nem marad beteg, hogy recepteket hozzá is dugtál. Bár boldogtalan gazdagok is vannak, erről szól pár közkedvelt regény. De ilyet csupán szegény írók írnak. Na. Ki pénzt ez üvegsz? Bár másképp beszél. A pénztől mozog, e nem tudta megszett a meste, a jó galilei. Kapott is ezért a fejre szegény, mint volt, hogy úgy kell neki. Apám kérte, tudja, mit csinál?
Henriette csak ahhoz mehet férjhez, ki pénzügyileg biztos lábon áll. Esküvőről beszélünk, ne pénzről. Henriette is pénzt jelent, komár. Ha örök részét megkapja a kis hölgy, gazdagabb lesz 30 Rothschildnál. Tehát? Tehát mit mondanak az ügyvédek? Csak jót. Henriette a tiéd lesz, ígérem. Én boldoggá teszem a kis bohót. Azt azért ne! A kis bohót, ezt nem tudtam el, a mese.